Ez aztán a vakáció. Egy lépést se tovább. Én vagyok az, Johnny. Tudom, hogy te vagy az. Már a liftből ide érzett az illatod. 2 elég lesz, uram? 2? Legyen inkább 3. Ma már nem vezetek. Csak gardéniát hoztam, Johnny. A kedvencedet. A múlt éjjel is itt jártál, ha jól tudom. Tegnap éjjel a kék majomban énekeltem. Nem igaz, végig az öcséddel lenyelgett. Szóval itt jártál. És itt tenyeregtél az öcsémmel. Ez alávaló ugye? hazugság, Johnny. Ne jázd meg magad, te bárkivel képes vagy hetyegni. Szipka, Al, Leo, a tuskolábú kicsi Mó, Vigyori, Véznabob, Cliff, és még folytathatnám a sort, baby. Ez aljas rágalom. Na jó, én hiszek neked. Csak a gépfegyver nem. Johnny! Nincs más kakas a kertemben. Borulj háttérre, és úgy mondd, hogy szeretsz. Drágám, én akármit megteszek, érted? Hallottam már szebben is mondani. Ha szerelmem óceán volna, 2 gép is kevés lenne hozzá, hogy átrepülhest. Lehet, hogy elment az eszem. Még mindig hiszek neked. Csak is ezért engedlek el. 3-ig számolok, addig tűnj el. Te senkiházi, hazudós, aljas lelkű, rossz életű képmutató. Hord el magad! Ennek már annyi. 1, 2... Három! Kellemes karácsony, te mocskos állat! És boldog új évet!